Alföldi Géza, csak a gyökér kitartson. Kint a szőlőnkben emlékszem rája. Deszkakunyhónk előtt állott öreg apám diófája. Ha vihar támadt szőlőkötözéskor, dörgött az ég, csattant a villám, füstölt az úton a felpaskolt por, ahogy végigverte a dörgő esőostor. Bebújtunk a kunyhóba. Onnan néztem, miként robognak a felhők az égen. Nagyapám a fát leste. Vajon elbíre a széllel? Recseget ropogott öreg teste, a szél a galjakat csomósan tépte, hullott a zöld dió áldott termése, mozgott a föld is, ahogy a vihar rászta. De győzte a vihart öregapám konok, törzse kopott dió fája. Csak a gyökér kitartson. Még ma is hallom, motyogott nagyapám. Nem lesz baj, gyerek. Dió lehulhat, új tavasszal terem az ág újat. Ág is nő a letépet helyére, de ha a gyökér nem bírná tovább, a diófának, kisunokám, vége. Most is vihar, szél tépi, rázza, de állja a vihart Árpád vezér ezer éves, öreg diófája. Kárpátoktól az Adriáig nyúlnak a gyökerek, tapadnak a földre, hogy termés legyen, az örök magyar szőlőhegyen. Hogy élni tudjon dió, levél, ágak, Adj, Uram, elég erőt a harcos diófának. Lehull ezer dió, millió lesz holnap. Letörhet száz ág, ezer nő helyére, S ha csupán a csonka törzs marad, Ha új tavasz zsendül, kifakad, Uram, csak te lássad, Hogy ezen a véres, küzdelmes harcon a gyökér kitartson. A gyökér kitartson.